Amikor először voltam az apósomnál, teljesen ledöbbentem. Nem számítottam rá, hogy ilyen hosszúak és nyíratlanok lesznek a körmei. Gyorsan elővettem az új körömcsiszolómat. Hirtelen felindulásból vettem. Ez nagyon könnyen használható. Nyomd meg, csavard, és a körmök levágódtak. Bánom, hogy nem vettem meg hamarabb. Kihasználtam a gyári akciót, és rendeltem még. Nagyon jó ajánlat. Figyelem, 50 év feletti idősek. Gyakran előfordul ez a probléma. A körmök vastagok lesznek, nehezen vághatók, és akár meg is sértheted a kezed. Nem akarom zavarni a gyerekeket, nem tudják maguk megcsinálni. Ez a csiszoló nem vág erősen, mint a nyírógép, hanem nagysebességű ötvözetből készült pengéket használ a simára csiszoláshoz. Csak igazítsd be a pengét, mozgasd egy kicsit a körmöket, még a vastag lábkörmök is könnyen reszelhetők. Az ívelt penge kialakítása biztonságos, és a hátul található körömporgyűjtő összegyűjti a körömlevágást, csak döntsd ki a tisztításod.